Apában volt. Apában volt. Még meg vannak a képek valahol, ahogy evezél. Voltunk egy pár helyen azért már egy kis aha, nemhogy nem. Anyádat, bazd meg anyád! De ne engedj, mi van, szarnád itt? Nem átom az ilyen geci. Ja, az megelő. Menjen a picsába. Hát láttad? Rágázol. Igen. Bőven beszéltünk volna. Köcsög, Geci. De betértünk volna. Bőven értünk volna. Hol volt az a kamion még emellett? Ilyen távol szinten, mint az. Gecie. Ilyeneknek leszoktam lassítani rendesen. Bassza meg az anyját. Én is felhúzom magamat ezeket. Hát ez olyan geci, hogy itt direkt én megyek előre, még ha neki is lett volna elsőséged, inkább menjen bele, nekem van elsőségem. Sok itt, hát basz meg. Ha mi lettünk a hibásak, akkor se csinál CFT. Hát nem. Ezért vannak a balesetek, mert ilyen geci köcsögök az Rá. utána nem segítenének a mások, hanem beleverik a vízébe. Az se bírt, az alig tudta megelőzni, és ez meg húzott rá. De ez sem ment a... Hol jó? Őt Ez most... Most lát, ezt nem vettem észre most a kamion. Most én voltam a hülye. Most megszabadult, Nem De vettem. most kurvára Most megszokott. befékezett rendesen. Ja. De esküszöm nem vettem. mert szerintem fog szopatni. Nem vettem. tudunk Rákézzel, hogyha hátra. egy idióta, mert Nem van... vettem észre. Nem tudom. Komoly, esküszöm nem vettem észre, hogy még belé De dobog a megijedtél. szívem. Meg. Visszakapta. Most fogja nyomni utána, majd meglátod, hogy A motoros kapasson is, meg. van egy motoros a hátad már vigyázz. Nem vettem észre hiába. Van egy motoros. Ha, látom. Jó, hogy most a kamionos felháborodott, így áthúz, de a gettóba meg... Ja, ugye a motoros is a hátánál, a motoros is beszokta magát. Aha. A motoros is beijedt, gondolhatod. Nem bír. De rád fog most húzni a kamionos. És nem bír Itt elő. van, azért is jön. Ezt a CB-t Nézd meg, itt van melletted már. Fejben csinálja direkt. Jaj, de Most geci. megáll, forduljunk meg. Nem, Eri, De összejátszik a másikkal. Nem baj, hagyja, számít. Eri. Forduljunk meg. Eri. Forduljunk meg, Geci. Jó, Összejátszik. menjél. Összejátszik. Menjél, Zár mama. be. Zárd az ajtót. Zár be. Mama, menjél. Basz meg, ezek majmok, gyere. Erigy, hama. Hátul látsz valamit? Nem, semmi. Erigy. Állj meg. Úgy, erigy, hama, fordulj Na meg. nézd meg, te összejátszott. Kész, Állj meg. Látott, nyugi. Az előbb is összejátszott el. De hogy lesz? Jézus, Összejátszottak, mondtam, hogy Mária. összejátszott. Még jó, hogy észrevetted. Én már mondtam rég, hogy összejátszott. Na, mehere megyünk Kolozsvárra. Állj, mész egy kicsit lejjebb, és utána szép nyugisan megyünk utánuk. Ezek már úgy... Mondtam, hogy összejátszott, nem enged. Kiköcsém a későt. Az előtt is összejátszott. Meg mondtam, ezek balhák. De azelőtt is összejátszott, én mondtam, most direkt lassan Ezek simán villogott. megszúrva. Szóltak Ja. volna most. De be volt zárva az ajtó? Nem, mit tudom én. Ilyen kubad meg egyből zár be. De neked nincs